Nem, Emma. Nem tudsz kijönni már. Bocsász. Fogd meg, légy szíves, vidd be. És menjél ide. Zsómi. Hol van a... Szia! Haló, szia! Szia, Niki! Szia, Anna, hallak? Én hallak. Jó. Hallak. Sziasztok. Halló, hallatok? Halihó. Igen, jó a hang. Én azt szeretném kérdezni, hogy itt ülök a ventilátor mellett, így nem recseg vele ez nagyon, mert akkor leállítom. Nem halljuk, hogy megy. Legalábbis én nem hallom. Jó. Úgyhogy jó lesz szerintem. Na, sziasztok! Mi újság? 1000 éve, mindenki el van tűnve. Igen. Mi a helyzet veletek? Hát én most pont így megkérdeztem itt a ChatGPT-t, hogy van-e valami ötlet, hogy hogyan vezessük ezt az adást, amúgy azt ír tök jókat, úgyhogy amúgy majd legközelebb így írok neked róla. Jól van. Nekem is van egyébként pár ilyen kérdésem, én is írtam majd össze, úgyhogy majd összerakjuk. Zsombi, te is eltűntél, kicsit pihentél, visszavonultál, könyvírás után. És annyira, hogy valaki tud arra nekem magyarázni, hogy a kamerát hogy tudom bekapcsolni amúgy, mert Igen, rákattintasz a fejedre, igen, és akkor ott kijön, hogy kamera, és így át van húzva, és nyomjál rá, és akkor bekapcsol. és kiírja, hogy le van tiltva. Akkor van azért, tiltva. igen, mert a TikTokod Igen. nincsen hozzá rendelve az, hogy kinyitatod a kamerát, ezt külön be kell állítani a beállításokba. Jó, hát ezzel most, nagyon azt most elengedem. Na, Jó, hát mindegy, nem baj. Jó így is. Úgyhogy nem gond. Hát, nem tudom, Majd ha időközben meg tudod oldani, akkor majd bejössz kamerával, aztán meglátod. Most elkezdem ezt a lájkolást, mert tegnap annyit lájkoltam, hogy 7 nézőt szereztem. Na, szuper. Hát És a végén egyébként letiltották elég jól mennek ezek a live-ok mostanában. Múltkor is elég sokan néztem, mert nagyon sokan kérdeztek is, úgyhogy megszereztem én is most már nem tudom hány követőt így a live-okból. Nagyon ügyes. Úgyhogy ja, elég jól megy. Ja. Na most te, Stella, te most írod a második regényedet? Amúgy? Igen, most vagyok a 5. fejezetnél, már talán ma küldöm az a mesének. Ja. És nálatok mi a helyzet? Zsombi? Hát én vázlat szintjén van meg, sajnos még nem érkeztem oda, hogy elkezdjem, fejbe megvan, még azért jó pár dolognak utána akarok nézni, és hát igazából ez közbe is rámér. Próbálok majd neki kezdeni, de amúgy már várom, mert igazság szerint amióta, hát december óta, mert ugye akkor fejeztem be a könyvet, december óta jóformán nem is írtam, úgyhogy igen, már eléggé hiányzik amúgy. Várom, mit tud kihozni a tudatalattim az egészből. És nálad, Niki? Igen, nagy munkában vagyok én is, rengeteget írok. Most volt időm, amíg itthon voltam, úgyhogy próbáltam így a lehető legtöbbet kihozni ebből a dologból. Most a 10. részt küldöm el az MSZ-nek. Aztán dolgozunk egy regényemen, igen, vagy nem egy regény, egy novellámon, amit majd szeretnék felrakni a honlapomra, és akkor ott megvásárolható lesz. Ez egy ilyen krimi lesz, úgyhogy hát azt most lekorrektúrázzák, és akkor utána fel tudjuk rakni. Elméletileg, az nem tudom még mennyi idő.
mikor fejezik be, meséljék, azt nem tudom, passz, úgyhogy ez is van, meg aztán most küldtem át a másik novellámnak a másik felét, amiből majd lehetőleg a harmadik könyvem lesz, tehát ebből az ötletből jött egy könyvötlet, és akkor így állok most, úgyhogy nem tudom, ezt most csak így a nyáron tudom szerintem csinálni, aztán úgyis lelassul az egész, mert ha bejön az iskola, meg az óvoda, meg visszatérünk a dolgos hétköznapokba, akkor nem lesz ennyi időm ezekre a dolgokra. Csak most van ennyi. Ja. Na, de meséljetek akkor nekem nektek, milyen ilyen írói rituálétok volt, mikor elkezdtetek írni, mit vettetek észre magatokon. Zsombor, átadom a szót. Kezdjem? Én kezdem, jól van. Elkezdheted te nyugodtan. Hát, ugye, amikor ezt bele is írtam a könyvemnek a hátuljába, hogy a legelső novella, amit írtam az életemben, és ezt mindig el szoktam embereknek mondani, hogy amikor elkezdtem írni, hogy egy barátaimmal voltunk egy italozós hétvégén, és akkor így jó kábult állapotba hazajöttem, és egyszerűen csak így kijött belőlem, és az volt életem első írománya. Persze nyilván át lett az még nézve, meg másnap lett befejezve, nem akkor nyilván az túl szép lenne. És azt be is adtam egy pályázatban, mi nyert is. Ezt mindig elmondom, és akkor mindig is szeretek viccelődni, hogy az italozáshoz kötöm, de úgy egyáltalán nem igaz, ez volt az egyetlen alkalom, és ugye az írókra ugye ilyen sztereotíp vélemény, hogy szeretnek inni, de ez az egyetlen alkalom volt, és amúgy ez egyáltalán nem szoktam közben. Amit szoktam nekem mindig, mivel én E/1-be írok, ezért én mindig fel kell nekem venni egy ilyen színészi, nem tudom, ilyen színészi attitűd, tehát hogy én arra döbbentem rá az írásaim közepette, hogy a színészethez viszonylag egész közel tudom ezt a szakmát rangsorolni, és ez főként zenékkel, általában keresek olyan filmrészletet, vagy inkább filmzenéket, és azzal így belelovalom magam érzelmileg, és amikor már azt érzem, hogy ott vagyok, akkor kezdek el írni. Na, ez tök jó, és akkor az italozós este után, akkor ilyen hogy így tudod, becsicsent vele ültél a géphez, és akkor így begépeltél egy 3 fejezetet? Hát ez egy novella volt, szóval ez egy ilyen kis rövid pároldalas valami volt. Hát még akkor, tehát ugye hazaértem, vagy írtam, vagy nem tudom, 1 vagy 2 oldalt, és másnap, amikor már kicsit jobban magamhoz tértem, akkor befejeztem. És aztán ezzel nyerted meg végül is az író mentor programos sztorit, vagy nem ezzel? Nem, az egy másik volt, amúgy ez a 2 pályázat viszonylag hasonló időben volt, ugye ez 2024 nyarán volt, ugye úgy emlékszem, 24 nyarán, és sőt, maga a másik, ugye ez a Platinum kiadónak volt, ott csak simán megjelent egy antológiába, ugye ennyi volt ugye a reward, hogy megjelenik a pályázatot, persze nyilván tök zöldfülűként, meg kezdőként, úgyhogy semmit nem tudtam erről az írói munkásságról, írói világról, nyilván ezt nagyon megtiszteltetésnek éreztem, és nagyon is örültem neki. De amúgy a 2 novella én szerintem nagyon hasonló hangvételű volt. Stílusálag nem tudnám meghatározni, de kicsit inkább a kriminológiához állnak. Aha. És Niki, nálad? Hát pont akartam téged, hogy nálad mi. De akkor mondom én. Igazából nekem szerintem olyan sok nincsen. Annyi, hogy én is inkább a zajba szeretek alkotni, valahogy a csend az nem az én közegem, tehát a káosz van körülöttem, akkor nekem sokkal jobban jönnek a gondolatok, nem tudom, hogy ez miért van. Úgyhogy vagy zenét hallgatok, vagy hát ugye elég a gyerekeknek az alaphangja, amit most is lehet hallani egy kicsit. Behallatszódik, mert az egyik éppen kint fürdik. Szóval igen, ezek nekem kellettek hozzá, aztán nem tudom, én más ilyen nagyon nem vettem észre magamon. Erbe írja, hogy én csak fullos csendben tudok. Igen, van ilyen, aki egyébként nem bírja. Van még egy írótársunk,
aki szintén ilyen, hogy nem tud zajban alkotni, hanem csak csendben. Úgyhogy szerintem ez a kettő kategória van igazából, vagy valaki Én is így vagyok vele. Tehát, hogyha már valaki van bent a lakásba, akkor én már nem tudok írni. Még akkor is, ha nem szól hozzám. Ja, azért mondom, hogy vannak ilyenek, úgyhogy de én így vagyok vele, hogy engem nem zavar meg talán az, hogy itthon legyek. Nekem az fontos, mert vagy legalábbis ilyen megszokott közegben, mert én azt is vészhetem, hogyha hazautazok például, ott nem tudok írni. Tök nyugalom van, meg csönd van, és lehet, hogy ez frusztrál, nem tudom. De ugye egyszerűen nem. Nekiállok, és egy pár perc múlva ott hagyom az egészet, mert nem tudom, hogy nem tudom írni, passz, nem tudom, hogy ez miért van. De nálam ez így jön ki. És nálad, Stella? Nálam érdekes, mert először én ilyen legelőször képzeljétek el, hogy ilyen pincér cetlikre írkáltam kézzel, és akkor utána azt átgépeltem, az nagyon-nagyon melós volt. Aztán utána csak úgy tudtam írni, hogyha volt valamilyen Music for Writers, meg ilyen hülyeségek a YouTube-on. Aztán rájöttem, hogy annyira unalmas lett tőle a sztorim, hogy többet azt a zenét azt nem hallgattam. És akkor utána nekem is jött ez, hogy én csak éjjel, amikor már mindenki elaludt, akkor tudtam írni. És most, amióta egy vonaton írok sokat, azóta meg inkább ilyen kávéházi jazziet kapcsolok be, de közben veddelem a kávét. Akkor volt ez, hogy állandóan cigarettáztam, meg ilyen hülyeségek, és akkor közben írtam. Ja. De különben nekem is ez, amit a Zsombi mondott az előbb, hogy én is ugye elperegybe írok, nekem is azért így azonosulnom kell, de az a durva, képzeljétek el, hogy a legjobban azzal tudtam azonosulni, amelyik ilyen nőket futtatott. Azzal a szereplővel. Azzal nagyon tudtam azonosulni, összes többivel annyira nem. Hát ez van. De egyébként szerintem figyeljetek, én nem tudom, én írtam Eper 3-ban, ugye az első az úgy készült, most Eper 1-ben ugye a következő. De az Eper 3-hoz is legalábbis nekem ugyanúgy át kellett egy kicsit alakulni. Tehát valahogy fel kellett vennem azt a ritmust, amit ugye tehát a történet ritmusát, tehát az is kell egy ilyesfajta, de én nekem megy káoszba is, úgyhogy én abszolút ilyen káosz királynő vagyok. Szervusztok, Broken Mirror beköszönt, köszönjük. Sziasztok! Szia! Ja, úgyhogy igen, és egyébként előtte, köszönjük, és előtte egyébként van valami ilyen szokásotok? Készítetek egy kávét, vagy van valami rituálé, amihez így ragaszkodtok, mielőtt elkezdtek írni, ilyesmi. Hát vizet, vagy csokoládét, vagy valami ilyesmit, nem? Nem tudom, megmondom őszintén, nekem nincs csak a laptopom kell, vagy a telefonom, aztán pötyögök. Úgyhogy mondjuk nekem ilyesmi nincs. Hát, nem tudom, nekem nincs mondjuk jó magyar emberhez méltóan azért szoktam húzni a dolgot, tehát leülök, és akkor, mint amikor az ember a szakdolgozatát ugye megírja, hogy na, akkor megírom a fejezetet, és akkor ott van a cím, és kész, és egy darabig nem történik semmi. De amit mondták korábban, az akartam még hozzáfűzni, hogy nyilván az Eper 3-hoz is ugye nyilván át kell szellemülni. Amikor még nem kerültem be az Író Mentor programba, és magamnak írtam kis történeteket, akkor én is Eper 3-ba írtam. Mert igazából halvány fogalmam nem volt, hogy ezt lehet máshogy, vagy hogy kell-e, vagy miként. És akkor így a szerkesztések alatt világított rám ese, hogy nekem sokkal jobban megy az Eper 1, és én úgy tudnám a különbséget megfogalmazni, hogyha ilyen filmes hasonlattal, tehát hogyha Eper 3-ba írsz, akkor olyan, mint hogy egy egész filmet rendeznél, te a rendező lennél, viszont hogyha Eper 1-be írsz, akkor olyan, mint hogy te csak az egyik színész lennél abban a filmben. Én így érzem a kettő közti különbséget. Aha. Érdekes, amit mondasz. Én ugye, mivel mind a kettőben írtam már, így van összehasonlítás, de nekem ugye a másik is ugye, hogy 3 szemszöglet kell írnom, tehát ott is igazából több szereplőnek a szemszögét kell felöltenem magamra, úgyhogy ez is egy
Ez is, mint hogy az egész filmet nézném. Ja, szóval furi. De persze, szerintem mondjuk mindegyikhez át kell így szellemni. Várjátok, mert jött egy-két... Ja, Erbi írta, hogy nekem semmi, ha maszatos a kezem a kajától, az már nem működik. És The Broken Mirror írta, hogy még egyszer köszönöm a könyvet, ezt nem tudom kinek küldte. Valakitől vásárolt esetleg, vagy ne, tőle, nem tudom. Bocsánat, légy írd meg majd, hogy ez kinek szól, mert többen vagyunk, és írjatok légy neveket, hogyha valaki valamit mondtok, mert akkor így könnyebben tudjuk, hogy az most kihez tartozik. Nekem 2-vel is nehéz. Hát igen, van így egyébként. Nem egyszerű dolgozni a karakterekkel. Közben kérdezhetek Elég tőle? nehéz. Egyébként nektek volt olyan karakter? Persze, mondja csak. Nem, először mondja te, felejtsem, mit volt akarsz. olyan karakter? Mondjad. Először mondd el te. Na, azt akartam kérdezni, hogy nektek... Mit? Ja, jó. Csak azt akartam kérdezni gyorsan, hogy nektek volt olyan karakter, mert közben eszembe jutott ez a kérdés, hogy akit nem terveztetek be a könyvbe, de valahogy így bekúszott, vagy nem tudom, hogy mondjam, ilyen mellékágon. Mert nekem volt azért ilyen 1-2. Most én akadok? Nem, most kicsit akad a rendszer. Nem tudom, mert kicsit akad a rendszer. Na, azt kérdeztem, hogy nektek volt olyan karakter, aki csak így bekúszott a sztoriba, és nem terveztétek meg. Nekem rengeteg szerintem. Tehát, hogy nekem főleg ott, ahol voltak a múltra visszatérő jelenetek, tehát amikor ugye a főszereplő visszaemlékezett ugye a múltjában, az ottani karakterek azok mind nagyon random voltak, és amúgy azokat a fejezeteket, a múltba történt fejezeteket terveztem meg a legkevésbé. Azokat én nagyon hasravágóan írtam meg. Ott szinte majdnem az összes. Nyilván maga a főszereplő, meg nyilván a párja, ők nyilván ott voltak, de például a főszereplőnek ott volt ugye a felettese, az is teljesen random jött, vagy a rokonai, ugye a főszereplő feleségének, azok is teljesen random jöttek. De nekem jó pár volt. Jó pár. Ja, nekem is van ilyen most, amit most írok, abban van egy pár, akit nem terveztem, de úgy éreztem, hogy az kevés lenne, tehát meg így bejött valahogy a sztoriba. Kellett még 1-2 ember, aki akadályozza a főszereplőmet, és ők így bekúztak oda. Neked volt ilyen, Stella? Nekem igazából de olyan volt inkább, akit a végén írtam róla egy teljes fejezetet, és ki kellett venni belőle. Mert olyan adatokat tudtam meg, amiket nem szabad nyilvánosságra hozni, és muszáj volt kiszednem belőle. Ja, értem. Ja. Inkább ilyen. Most van egy pár hozzászólás még. Zsombilen előtt. A probléma igen, a könyvet, az megvan. Bocs, csak közben olvasom itt a hozzászólásokat is. Valaki a múltból voltam, Anna, tőled érkezett. Ja, igen, jó, köszönöm. Igen, az voltál, azért nem volt ismerős a neve, de akkor most már megvagy. Nekem nem volt még, azt itt Erbi, itt is akad. Igen, de most már talán helyre jött, úgyhogy hát ezzel nem tudunk, néha az internet az ilyen, azzal nem tudunk mit csinálni, ha nem csatlakozik rendesen a hálózathoz. Lehet, hogy túl van terhelve valamelyik rendszer, amihez kapcsolódik ugye a net. Igen. Zsombi, lenelőd a könyv végét. Nem, spoilermentesen beszélgetünk, úgyhogy nem fogunk leülni. Direkt olyat mondtam, amikor már tudom, hogy túl haladtál. Jó. Na, Stella, és akkor mit akartál tőlünk kérdezni? Na, hát képzeljétek el, hogy én utána néztem az ilyen híres íróknak a hóbortjainak, és ezeket szerettem volna veletek átbeszélni, mert hát van itt 1-2 elég furcsa. Na, az Agatha Christie, az megvan mindenkinek Agatha Christie? Yep. Persze, hát krimírás királynője, imádom. Igen. Képzeljétek el, hogy a nő a fürdőkádba ülve gondolta ki a gyilkossági történeteket, és közben almát evett.
De Azért. azon Na, gondolkodtam, szuper. hogy ezt így akkor hogy kell, hogy tiszta vizes kézzel ott a noteszébe jegyzetelgetek, vagy ezt hogyan kellene elképzelni? Hát azt nem tudom, hogy azt hogy csinálta. Nem tudom elképzelni, de nem, hát lehet, hogy csak kigondolta aztán, amikor kiszállt a kádból, akkor meg papírra vetette. Na most nem hiszem el, hogy most ott a vizes közegben ott elkezdett írni. Akkor Pláne még ott nem volt az igazán volt alma. mobiltelefon, hogy oda bepötyögje. Nektek amúgy mi a Úgyhogy legfurcsább hely így, ahol mondjuk valamilyen ötletetek támadt, és akkor valamit így lepötyögtetek gyorsan, hogy el ne felejtsem, vagy volt nektek ilyesmi? hát a munkahelyem szerintem az a legfurcsább. Más nem lesz. Hát mivel az ember sajnos ott tölti a legtöbb időt, azért nekem is a Így munkahelyem. van. Így van. Úgyhogy ennyi. De Képzeljétek el... Na, bocsi. sajnos nekem az a baj, én így sokszor nem írtam le, nekem számos ötletem volt, amit így jött egy heuréka pillanat, volt olyan, hogy álmomból felkelve jutott nagyon jó ötlet az eszembe, de sajnos nem érkeztem a leírására, is elvesztek. Sajnos nekem több ilyen is volt. Erre nekem az Anna sem mondott egy nagyon jó ötletet. Azt mondta, hogy van a telefonokon, vagy van egy ilyen, nem tudom, applikáció, vagy nem tudom mi, fel tudod mondani. Hogy gyorsan egy-két mondatot mondasz róla, és akkor később visszahallgatom. Nem kell leírni. Ez nem Nem rossz tudom, ötlet. Hm. Egyébként úgy tudom, hogy az MSE mesélte ezt egyszer, hogy neki is ilyen átbohémkodott éjszaka után ment át valami hidon februárban, -20 fokba, valami nagy havas erdő közepette, és leült a hídnak a közepére a eonos lámpa alá, vagy nem tudom, hogy ott milyen lámpa volt, és ott megírta az egyik részt a Scorpio Woman-nek a jóslatához. Hát ez ilyen, durva. ahol az ihlet jön, ott ez van, ott meg kell állni, és le kell írni, mindegy, hogy WC pucolás közben, vagy nem tudom, hol jön rád az ihlet. Ha írni kell, akkor írni kell, ez ilyen, muszáj meg, különben elfelejted. Úgyhogy Durva. És amúgy van olyan hely, ahol ti soha nem tudnátok írni? Vagy van, hogy mondjuk csak otthon tudsz írni, vagy nem tudom, így máshol is írtatok már? Hát én eddig csak otthon írtam. Mondjuk az a vicc, hogy én azóta elköltöztem, és az új helyemen még nem próbáltam az írás, de szerintem menne. Én néha elgondolkodom, hogy kimenni a parkba esetleg, de most látom, hogy milyen szépen ott vannak a könyvek, Ja. a MP-s könyvek. Tök durva. Anyák nagyon szépek. Nem mindegy, tehát gondoltam néha, hogy a parkba kimenni olyan hangulatos, de inkább lehet csak majd posztokat gyártok ki, oda menni, szelfizni, meg ilyenek. De nem tudom, de hogy beülni például egy ilyen net kávézóba, Starbucksba, így sokan szokták, ott dolgoznak, nekem az nem tudom, egyáltalán nem menne. Tehát, hogy ahol ott emberek sürögnek, forognak körülöttem, úgy egyáltalán nem menne. szerintem az nekem se, ilyen kávézóban szerintem nem. Mondom, nekem szükség van ahhoz azért, hogy írjak, hogy valami otthonos közegbe legyek. Az nekem fontos. Tehát ugye nyilván a munkahely megszokta, ott vannak ott töltesz, ahogy Zsombi is mondta, a legtöbb idődet, második otthonnak is lehet mondani, szerintem. Úgyhogy nyilván ott azért, meg hát nekem amúgy is olyan a munkám, hogy ott könnyebben tudok gondolkodni, úgyhogy ott jobban jönnek az ötletek, meg hát itthon. De most is ugye azért látszik, hogy tele vagyok ötletekkel, azért is írtam le gyorsan ezt a harmadik regényemet gyorsan felvázoltam magamnak, úgyhogy már a cselekmény vázlatával el is készültem. Még a szereplők ugyan nincsenek teljesen kidolgozva, de már a sztori legalább megvan, úgyhogy legalább azzal már megjutott. Tehát az már biztos, hogy nem fogom elfelejteni. Így, ebből a szempontból. Úgyhogy ezt így meg tudom majd írni. Egyébként van vagyis amúgy sok író csinálja, már magyar íróktól is hallottam, hogy elmennek ilyen hotelszobát bérelni, mondjuk egy hétre elvonulnak, és akkor ilyen teljes csöndbe, ilyen nagy csíbe ott megírnak egy Rahedli fejezetet. Amúgy szerintem az nem olyan rossz lehet, nem? Nem tudom, itt nálunk is a régi házi orvos, most már ugye nyugdíjas, a fia viszi a praxist,
ő volt, aki mindig ő is egyébként író, és ő volt, aki mindig elvonult egy ilyen hétre, vagy kettőre, nem is tudom, és akkor ott, de egyedül ment el, felesége mindenki nélkül, és akkor ott elvonult, azt írt. Úgyhogy ez lehet, nem tudom elképzelni ezt így, hogy én így lelépjek, aztán írjak. Ugye hát ez az életkörülmények sem adottak, úgyhogy már csak azért sem. Tudnék ilyen hosszabb időre lelépni. Most talán 2 napra, de hát az alatt meg sok minden nem tudsz leírni. Erbő írja, a hotelszobát nekem is ki kell próbálni. Hát figyeljetek, a lehetőség adott bárkinek, úgyhogy szerintem nyugodtan lehet, bár lemaradtam az elejéről, de az írásról van. Igen, az írásról, ilyen írói hobbikról, vagy ilyen írói hóbortokról beszélgetünk most. Kedves kollégám munkahelyen írja a verseit. Hát azért mondom, hogy akire éppen hol jön az ihlet, ott tud írni. Ott megírja. És amúgy ez még érdekelne engem, hogy volt például a Hemingway, ugye ő egy amerikai író, és a Hemingway az mindig állva írt, amíg neki volt egy ilyen ellenfele, vagy nem is tudom, ez a Truman Capote, ő pedig viszintesen írt, hogy mindig így feküdt, és az se volt mindegy, hogy merre fekszik, és akkor úgy írt, vagy a kanapén cigarettával a kezébe nyomatta a betűket. Milyen? Nem azért gyújtotta föl saját magát, de már nem is arról, hogy most azért az elég veszélyes egy ilyen mutatvány, a másik meg, hogy én írva nem, vagy feküdve nem tudnék egy betűt se leírni. Hát állva az már még oké, így laptop, de hát nyilván írtak, úgyhogy mert azért van egy-kettőnek igen ilyen furcsa szokása. És ha szerintetek ezek egy szobában lettek volna, akkor melyik nézte volna hülyébbnek a másikat, hogy az egyik ír, a másik meg, vagyis fekszik, a másik áll. Ez kemény. Nem tudom. De nem semmi, az biztos. Zsombi, te hogyan szeretsz? Én azért tudok ülve? többféle pózba írni. Hát én mindenképpen ülve mondjuk, hogyha 2 író között, jó mondjuk annyi különbség van köztünk, tehát mindannyian laptopon írunk, vagy nem tudom, hogy köztetek van olyan, aki, én ezen mindig meg akarok, hogy valaki a mai napig kézzel leírja a sztorik előtte, miatt ugye laptopba legépeli. De ugye abban az időben gondolom papírra sokkal gyakrabban írtak, így azért nem volt szerintem se az. Hát úgy fekve, úgy nem lehetett rossz írni szerintem, ugye nem lehetett kényelmetlen. Állva kicsit azért furcsa volt, de azért ma jobban kijönne ez furcsán, hogy nem tudom, így laptoppal fetrengsz az ágyon hason, az borzalmasan rossz lenne szerintem. Nekem is laptopom van, de ez baromi kényelmetlen lehet. Ülve bármilyen pózba tudok, bár egy idő után azért szoktam érezni, hogy lehet, hogy most már fel kéne állnom, mert már mindenhol el vagyok gémberedve, meg mindenem zsibbad. Ugye elég ilyen nyaktekert pózokba tudok laptoppal dolgozni, de fekve mondjuk azt nem. Úgyhogy az ilyen nonsens. Hogy én itt feküdjek, aztán úgy írjak. Én csak akkor írom papírra, ha a munkába eszembe jut egy rohadt jó ötlet, de amúgy laptopra viszem. Igen, hát azt én is csináltam olyat, de nekem mondjuk a telefonom, én mondjuk leggyakrabban ugye a telefonomat használom már, és akkor odaírom be a jegyzetek közé, vagy letöltöttem ilyen appot, és akkor oda is lehet írni, ott mutatja is például nekem a leütésszámokat, hogy mennyit írtam. Úgyhogy az még egy jó hely, ahova így beszoktam vinni a történeteket, ha nem vagyok itthon. És azt szerettem volna még kérdezni, mert sok író úgy ír, hogy ellátogat valami országba vagy helyre, és akkor azután írja meg, de azt tudom, hogy nektek mind a kettőtöknek talán olyan helyszíneken játszódnak a regényei, ahol ti még talán nem is voltatok, vagy Zsombit talán lehet, hogy volt Ukrajnában, nem tudom. Nem voltam, de hát így... És hogy így el akartok oda menni, amúgy, ahol játszódik a regényeteknek a helyszíne? Én amúgy, hát nem tudom, lesz rá alkalmam, de én bevallom szívesen elmennék. Hát nyilván nem is talán a front közelébe, de azért Kárpátaljára vagy Kijevbe azért én amúgy szívesen megnézném. Tehát így magamtól csak úgy nem mennék el saját
a saját írhámra, de hogyha mit tudjam én, lenne valami olyan esetőség, hogy tudom is én újságírókkal, vagy valami külügyi csapattal, akkor úgy szívesen megnézném, hogy mi van ott, igen. Bár egyre veszélyesebb. Hát Hát az igen, biztos. sajnos a te helyszíned az igen, az egy nem egyszerű helyszín. Ugye a Rácz András mondta, hogy ugye nyilván akik kimennek ugye sajtósok, ugye mindegyikre rá van írva, hogy press, ugye ez a szokás, hogy jelezve a katonáknak, hogy ő sajtós, nem kell rálőni, és azért most már mondta a Rácz András, hogy az oroszok különös direkt vadásznak, a drónos egységek direkt vadásznak a nyugati újságírókra. Azt a... Hát pedig ha már ő nem megy oda, akkor már azért ő nagyon sok helyen megfordul. Nem, ki szokott ő is menni, csak nyilván tehát a front közelében már nem engedik Aha. őket. Már ő nem engedik, ja. Durva. Nem semmi azért. Ez nagyon komoly. Na, hogyne. És neked, Anna? Ö, hát ugye nekem a végzett pengéje ő New Yorkba játszódik, illetve Brooklynba, de ott is Brooklynnak ugye pont egy olyan részén, Brownsville-be, ahol azért hát rengeteg minden történik ott is a késeléstől, a lövöldözésen keresztül ugye azért minden, tehát nem a legbiztonságosabb helyszínek egyike, pont ezért is választottam ugye a történetemnek a helyszínéül, mert nekem egy ilyen helyre volt szükségem. Nyilván Brooklyn olyan részeit, ahol turisták is többször megfordulnak, megnézném. Talán még a skateparkot is, az lehet, hogy annyira nem vészes, meg nyilván azért New Yorkot is, bár New York, megmondom őszintén, annyira azért nem vonz. Elég sok rosszat is lehet hallani, meg jót is, biztos szép, meg tényleg azért vannak ott is jó helyek, ugye nézzük a Central Parkot, meg egyéb, de nagyon sokat lehet hallani, hogy büdös, a metron büdös van, nagyon koszos, ugye New York, tehát nem csak szép oldala van, hanem ez a hátoldala is. Nem tudom, lehet, hogy azért kíváncsiságból egyszer úgy elnéznék, de nem kifejezetten célpont, még nyilván messze is van. Nekem mondjuk Amerikában van 2 nagynéném is, de ők nagyon messze laknak tőle, ők most nem tudom, hogy melyik megye, de talán Connecticut, azt hiszem abban, ott azon a térségen laknak, úgyhogy az nem ott van a közelben. Például a nagynéném nem is járt New Yorkba soha. Pedig azért ott ő lakott több részen is Amerikában, nem csak itt Connecticutban. Korábban Cincinnati-ben is lakott. Ja, úgyhogy talán oda azért annyira nem. De mondjuk ami most második, az ugye Angliában játszódik, az egy kicsit könnyebb lenne. Ez úgy volt, hogy szeptemberben elvileg a tesómmal ugye megyünk, de aztán ő visszamondta, hogy nem tud elutazni, úgyhogy ez most így egyelőre offos. De Anglia itt van a közelben, úgyhogy oda bármikor el tudnék menni. Hát kérdés, hogy az egészségi állapotom majd hogyan engedi. Ugye, mert nekem ez nagy hátulütő, sajnos. Nem nagyon tudok utazgatni, de egyszer úgy adja az élet meg a sors, akkor mindenképpen szeretnék oda eljutni. Jó lenne. Nagyon jó. És amúgy terveztek olyat, hogy ahol már jártatok, olyan arról írni? Nem. Én nem. Hát, ami nekem most készül, kinda hasonló. Tehát, hogy én most egy horrort írok, pontosabban folk horrort. Haszta. Az igen. Az itt magyarul, tehát úgy egy magyar szereplők Magyarországon játszik. Hát igazából a túrázáshoz lesz köze, és igazából én így néha napján azért szoktam túrázni, és azért így főként így a túrázós emlékek kapcsán jött ez, de természetesen engem semmiféle paranormális jelenség nem ért a túrák során, csupán maga az, hogy így, nem tudom, így jött az ihlet a természetből, vagy nem tudom.
én nem tervezem egyébként. Én nem szeretnék. Én pont azért írok, mert hogy olyan helyszínekre tudok eljutni vele, ahol nem jártam. Ugye ezért, ez mondjuk nehezebb is, nyilván ez egy kihívás, de hát ott a Google térkép, még jó, hogy jár körbe fotózni utcákat, meg mindenféle ilyen helyszíneket, ahol el lehet nézni így, be lehet nézni, és akkor meg tudod nézni a környéket, a házakat, a helyszíneket, úgyhogy ez egy nagy segítség. Nyilván néz az ember videókat is, meg próbáljuk kikukázni, hogy mi hogy lehet. Mondjuk az egyetemmel, ahol játszódik félig meddig a sztori, nekem az egy kicsit nehéz ilyen szempontból, mert ugye azért nem minden van felvázolva, hogy mi, hogy, merre, meg A-ból B-be hogy lehet mondjuk eljutni. Tehát azért ebben vannak ilyen kakuktojások, de nem pont ez nyilván a sztorinak a lényege, hogy ez egy ilyen bemutatós könyv legyen, hanem más a sztorinak a lényege, úgyhogy ezeket szerintem annyira nem is kell beleírni. Stella, viszont hozzád érkezett egy kérdés, hogy mesélsz egy picit a könyvedről, miről szól? Szeretném majd elolvasni. Az a helyzet, hogy most így csak rébuszokba fogok róla beszélni, mert képzeljétek el, hogy tegnap csináltunk éjjel egy ilyen live-ot, és elkezdtem erről beszélni, és letiltották azt, aki a live-ot vitte, képzeljétek el 4 napra. Úgyhogy tényleg csak ilyen nagyon nagy rébuszokba tudok beszélni. Jézusom! Ez egy alabamai büntetés végrehajtási épületben játszódó történet. Nagyon jó lesz ilyen virágnyelven. És egy olyan emberről szól, aki egy olyan nagyon rossz dolgot csinált, hogy az amerikai büntetéseknek a legdurvább fokozatát kapta. Na hát ebből most nem tudom, hogy... maradsz ezen a vonalon, ahonnan elindultál akkor. Hát nem, ez most a regényem, vagyis most a mostaniról meséljek, amit most írok? Szerintem mert ugye jó, semmi, akkor én ne is foglalkozzál velem, jó, félreértem. Na, és akkor az a lényeg igazából, hogy egy ilyen levelezésen alapul, ez egyébként egy megtörtént levelezés köztem és között az ember között, aki hát jelenleg is arra vár, hogy az ítéletét végrehajtsák, és ez egy ilyen lelki feldolgozás igazából, hogy hogyan dolgozza fel a múltat, a traumákat, hogy a családunkért mit teszünk, a megítélés, a rasszizmus, hasonló dolgok vannak egyébként benne, és itt van a... Nálam itt is van, úgyhogy be tudom nektek mutatni. Felkészültem. Igen, úgyhogy így javarészt erre, de egyébként nekem most az új regényem az egy teljesen más vonalat fog képviselni. Nekem is amúgy egy olyan helyen, ahol már jártam, vagyis hogy nekem. De erről így még nem akarok bővebben beszélni, mert még legyünk ott, hogy már lehet róla beszélni. Egyébként én ezt a marketingben pont a Bíbor napon meséltem a Zsombinak, hogy nagyon elrontottam, mert én ezt a fekete igazságot majdnem 3 éven keresztül marketingeltem, és azért egy könyvet 3 évig nem tudsz marketingelni. Úgyhogy egyébként Zsombi, neked is azt mondom, hogy kezdjél el írni, mert aztán ott fogsz lenni, hogy már nincs több poszt, már nem tudsz mit kiírni, már nem tudsz mit kitalálni. A weboldalamon lehet megrendelni, vagy a Libribe, a Lírába, és a Bookline-on. Nehéz egyébként. Én már most is nehezen promotálom azért, mert már igazából mindent olyat, amit el tudok róla mondani, leírtam, meg elmondtam, és már nem tudom hova fokozni, úgyhogy tényleg nagyon, nagyon nehéz, de hát szerencsére azért lassan, apránként igazából megy. Aztán meglátjuk, hogy hogyan. Most ugye Zsombival majd lesz egy közös akciónk, még ugye erről nem szabad beszélni, de majd úgyis mindenki időben megtud mindent, úgyhogy akkor majd úgyis hirdetjük orba szájba, és akkor talán majd ott sikerül egy kicsit még Gözi. Szélesebb kört elérni, megismerni, úgyhogy... Hát, de igazából talán így vagy nem tudom, én most ezzel szeretnék próbálkozni, amiről beszéltünk is ugye
táborba, hogy nyilván valóban tehát egy könyvet nem lehet a végtelenségig marketingelni, és igazából tehát, hogy általában nyilván tehát a személyt kell marketingelni, tehát hogy kvázi ugye saját magunkat. Ebbe próbálkozom így érdekes dolgok, érdekes szórakoztató videókat, posztokat próbálok gyártani. Igen, ez Valahogy megpróbálom majd hozzákötni a könyvemhez. Valamit könnyebben lehet, valamit nehezebben. Igen. Meglátjuk. hát szerintem óriási türelem, de tényleg ez türelem, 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 és akkor majd jön a második, jön a harmadik, és akkor, hogyha már ott leszel, akkor amúgy is, megvette a második, akkor elolvassam az elsőt is, ha már a második ugye tetszik, vagy a harmadik tetszik, akkor már utána azért könnyebben nyúl esetleg az első. Tehát egy könyvet azért bármikor el tud szerintem adni. Én még mindig abban nem vagyok biztos, hogy most beadjam könyvesboltba, vagy ne. Tehát ezen így még vacillálok, de mondtam, hogy még várok egy kicsit, aztán hogyha esetleg kijön mitől a második, vagy valami, akkor lehet, hogy benyomom az elsőt, hogyha még lesz belőle. Ez amúgy érdekes, amit mondasz, mert én is most ezen agyalok, és egyre jobb, mert én úgy voltam vele, hogy majd hogy be akarom adni, viszont ahogy telik az idő, úgy jövök rá, hogy tehát jó, lassan mennek a könyvek, de szerintem el fog adódni, és hogyha eladódik, most nagyon csúnyán fejeztem ki magamat, nagyon magyartalanul, de mindegy, Nem baj, mi írni tudunk, nem beszélni. akkor nem igazán éri meg, csak így ugye a közönségnek is mondom, hogyha az embert, ugye mi szerzői kiadásba adtuk ki a könyveinket, viszont hogyha bevisszük ugye a könyvesboltba, akkor vannak az úgynevezett könyvterjesztők, akiket nyilván nagyon aranyosak, nagyon kedvesek, nagyon segítenek, meg minden, de a jutalék egy nagy részét azt leveszik, tehát pénzügyileg ezt nem éri meg. Tehát, hogyha én most azt számoltam, hogyha én most ezt bevitetem a könyvesboltba, akkor nekem pénzügyileg az nem éri meg. Tehát maximum tényleg nagyon marad néhány darab, de nem tudom. Tehát én most azon a véleményen kezdek lenni, hogy ezt nem éri meg, bár tudom, hogy mindenki ismerőseim ezt kérdezi, meg mennyire menő, hogy ott van a Libri polcán a könyvet, lehet fotózni, nyilván, de nyilván igazából csak ennyi Nem értelme. tudom, szerintem nem, nincs benne semmi. Vagy én legalábbis én számomra nem vonzó, és nem szeretnék sikerlistás se lenni, mert azt is tudom, hogy nagyon sokan szeretik fotózni, meg mutogatni, hogy ott van a sikerlista. Nem tudom, ez valahogy engem nem izgat. Nem tudom. Engem az írás szeretete, meg a mit tudom én, az sokkal jobban visz előre, mint az, hogy most én felkerüljek valamilyen polcra. Itt O'Brien írja, hogy 55%, igen, több mint a felét lenyúlják. Ja. Igen, és egyébként pont a Zsombival ezt is beszéltünk a Bíbor napon, hogy ugye azért ide bekérnek jó pár példányt, tehát most a franc tudja, hogy mi történik ezekkel a regényekkel, de én úgy tudom, hogy egy év után ezeket visszaadják, tehát hogy ami nem ment el, azt visszaadják, és például, hát én azt már tudom, hogy nekem a matfekete borítomnak, aminek a széle elég sérülékeny, hát nem vagyok benne biztos, hogy én azt utána mondjuk teljes áron már el tudom adni, úgyhogy ja, hát ezt át kell gondolni, de én is úgy volt vele, hogy megpróbálom, mert most ha megpróbálom, hát lehet, hogy elmegy vele pénzem, de most ha meg nem próbálom meg, akkor meg lehet, hogy még annyi sem megy el, nem? Persze. Persze, Hát ez egy olyan dolog, amit persze. mindannyiunknak ki kell tapasztalni még. Ennyi, igen. Nem, majd meglátjuk. És azért mondom, hogy én is még adok ennek időt, hiszen azért végül is nem egy olyan régen jelent meg az én könyvem, tehát még nagyon-nagyon fiatal cipőbe járok, úgymond. Sőt, az ismertségi köröm sem egy olyan hatalmas, úgyhogy nyilván ez mindenkinek más. Itt O'Brien írja, a sikerlistás könyv nem azt jelenti, hogy azok a legjobb könyvek, hanem csupán annyit, hogy azok mögé rakták a legnagyobb marketinget. Igen. Hát jó, de ugye ezt én most így olvasó szemmel nézem, mert ezt ők így nem tudják. Tehát az olvasó, ő nem tudja most ezt azért, mert hogy a marketingbe nagyobb összeget investáltak. Ő azt fogja ezzel látni, hogy ez fönn van ott a polcon, akkor ez nagyon keresett, és mindenki ezt fogja keresni. Tehát ugye nyilván ez az olvasónak így jön le, ő most abból nem tudja, hogy ezt így miért. Hát meg nyilván ez nekik szól. Nagyon sokan így értelemszerűen nincsenek így tisztában, hogyan működik ez az
könyvbiznisz, tehát nekem az ismerőseim, amikor így mondtam, hogy elkezdtem könyvet írni, meg írogattam, meg megvan, stb., akkor rögtön mindig az volt a kérdésük, hogy és mikor lesz a Libriben, mikor, úristen, kicsit eldőlt a telefon, és akkor mikor lesz Linda, mikor lesz a könyvesboltokban, hogy aki nem, úgymond nem jártas ebbe a történetben, csak így úgy, tehát olyan narratívában van, hogy na az a valami, hogyha kikerül a könyves polcra, ami amúgy érthető, de ez nem igaz. Hát igen, most egyébként, amit meséltem is, az a baj, már mindent megbeszéltünk már egy héttel ezelőtt, hogy volt egy olyan ismerősöm, akkor mondjuk így, aki ugye bevitte a Libribe, nem tudom hány millió forintot fizetett azért, hogy ott az első standon legyen, és hogy igazából tehát hogy semmi értelme nagyon nem volt. Mert egyébként az interneten meg nem marketingelt, szóval amúgy olvastam egyébként olyan nagy íróktól is, akiknek most tényleg nagy itthon ezek a trendik, tudod, a Borsabro, meg a nem tudom, a Bibe, meg ezek a John Cure álomgyáros szerzők, és Igen. akkor ők például abba az időben, amikor elkezdtek írni, még úgy kezdték, hogy a Facebookon dobáltak rá ilyen, itt 300 forintokat minden egyes posztra, de egyébként most már ez se nagyon meg. Szóval amúgy teljesen megváltozott szerintem az internetnek az algoritmusa is, ez is, hogyha fizetsz rá is. Nem tudom, hogy egyébként hogy melyik az a platform, ahol a legjobban így be lehet durrani, főleg mondjuk egy olyan nehéz témával, mint mondjuk neked is ugye azért az ukrán-orosz háború, azért arról is, ahogy beszélsz, ott sem beszélhetsz mindenhogyan, mert letiltja. Például nekem, amikor 15 000-es nézettségeket csináltam a TikTokon, letiltotta, hogy gyűlöletbeszél, nem tudom mi. Hát amúgy lehet, hogy letiltja, mert sok helyen elég korlátozott elérésem volt. Nem tudom, hogy ez most vagy szimplán nem értem el, vagy van, nem tudom, így olvastam utána, lehet, hogy van egy kis korlátozás. Mondjuk van egy-két videó, elég durva, ilyen, mikor csináltam ezeket a videómontázsokat, hát igyekeztem nem a véres jeleneteket belevágni, de azért néha sikerült. A BookTube 90%-a átköltözött a TikTokra az AI adatok szerint. Hát igen, de egyébként nem tudom, a TikTokon én egy csomó ilyen TikTokert, írott, meg BookTokert bejelöltem, én azóta nem is látom őket. Én szoktam még látni őket, nekem felszokta dobni. Még egy-két ilyen booktokert szokott feldobogatni, már nekem se annyit. De azt tudom, hogy sokan eljöttek most a TikTokról, mert az algoritmus, vagy nem tudom, nem annyira és akkor hova mentek? Ha eljöttek, hát, akkor hova YouTube-ra. mentek? YouTube-ra? Hát, hogy a YouTube-ra, vagy nem tudom. Vagy most a Facebookon is. Nekem például a Facebookon tök jól futnak a cuccaim. Én nem tudom, hogy miért. De olyan nézettségeket produkál, sokkal-sokkal nagyobbakat, mint itt. De az És a a kérdés, videók hogy te is. csinálod ezeket a challenge-eket, amiket kiír egy hétre előre a Facebook? Nem szoktam figyelni, úgy néha látom, néha rámegyek, hogy már csak ennyi százalék, vagy annyi, de nagyon ritkán tudom átlépni azokat a dolgokat, amiket ott meg Amiket szokott kér. jeleníteni. De annyira nem figyelem. Azokat én sem figyelem, nem tudom, van értelme. Egyszer-kétszer tudatosan figyeltem rá, volt, hogy sikerült megcsinálni. Nem tudom, hogy valamivel beljebb lettem, mert csak így. Beljebb egyébként, hogyha csinálod frankon, mondjuk egy 3 héten keresztül tényleg mindent megcsinálsz, amit ad, akkor nekem például nagyon durva, ilyen 200 embert hozott az alatt a 3 hét alatt. Az igen. Hát oké, csak mondjuk írja, hogy 10 ember gyűjtsél össze. Azért azt mondjuk elég nehéz 10 embert összekukázni. Mert azért, hogy hiába hívod, mert nem mindenki fog ugye visszakövetni. Tehát azért Nem olyan ugye egyszerű. nehéz. Nem olyan Az egyszerű a azért. követős rész, az Egy-két nem embert jó. még be tudok hozni, egy-két embert azért szoktam ezekből behozni. Nyilván talán 2-3, de 10 biztos, hogy nem tudok összegyűjteni ezekből. A megtekintések azok most már egész jók, azok, hogyha olyan feladat van, azokat simán hozom. Most is a 4000 megtekintést egy hétre, azt annyit írt ki, azokat simán hoztam ezekkel a videókkal, mert azt most már a Facebook is nagyon szereti. Azt észrevettem.
Én nem tudom, lehet, hogy rá fogok majd szokni, bár még kicsit idegenkedem tőle, hogy magamat fotózzal, nem tudom hogyan. De ugye az átlagos posztomhoz képest, hogy kiraktam csak egy selfit a könyvemmel, annak 40-szeres volt az elérés az összes más többi posztomhoz képest, és Hát nem. ezt is, amit ugye beszéltük a táborban, hogy ez Igen. miért van. De mindegy, Ugye csak így nézzük, nagyon tehát azok brutális jobban volt. mennek, igen. Na jó, Úgyhogy eltért a témától, kacok. Na jó, akkor van egy kérdésem vissza nektek, van babonátok? Az írással kapcsolatban? Nem írtok bizonyos napokon, vagy ha jót akartok írni, akkor hallgattok bizonyos számokat, mert nekem mondjuk volt ilyen, amikor azt hallgattam, akkor általában ö, jó részeket küldtem át szerkesztésre, akkor kevesebb hiba volt benne, mert valahogy jobban adta a hangulatot hozzá. Úgyhogy nekem abszolút volt egy ilyen kedvenc zeném, amit hogyha bekapcsoltam, akkor mindig jöttek a jó gondolatok. Nektek van ilyen? a zenék tekintetében nekem abszolút, mondjuk nincs ilyen kifejezett lista, hanem megvolt egy fejezet például. Ö, Tegyük fel, volt egy ilyen akcióharcos, harcérintkezéses jelenet, amit megírtam, akkor kifejezetten, mint már említettem, például ugye van a Harag című ugye Brad Pittes második világháborús ugye tankos film, annak a soundtrackjét hallgatva írtam meg például az egyik ilyen akciójelenetet. Tehát, hogy én mindig keresek egy olyan zenét, ami passzol a jelenethez, amit leírok, és akkor azt hallgatva írom meg. Uh-huh. És neked, Stella? Neked van ilyen? Hát Akár ilyen igazából babonán? talán nem is ilyen babonám van, hanem inkább én hát vagy lehet, hogy ez babonán számít, szóval én addig nem kezdem el a következő fejezetet, amíg mondjuk az nincsen leszerkesztve. De ez lehet, hogy ez nem is babon, talán inkább félelem, mert már többször belefutottam abba, hogy a következőt elkezdtem úgy vezetni, és az elsőnek mondjuk teljesen meg kellett változtatni egy részét, és úgy már nem mehetett a következő tovább. Inkább ez. Bocsi, mindjárt jövök. Ja. Ezzel amúgy én is így vagyok. Mondjuk így nem futottam bele olyanba, mit mondtál, de én is úgy vagyok vele, hogy megvárom, amíg teljesen meg van szerkesztve, és csak utána nyilván, hát nem az, hogy félek, de azért pontosan azért, hogyha esetleg valami vonal mégse jó, ezért én is szoktam belekezdeni a következő fejezetbe. És figyelj, nálad volt esetleg valami olyan, hogy te is azért hát részben jó, elég erősen igaz történet alapján, tehát hogy igaz események alapján írtad ezt. Például neked volt olyan, ugye én nekem is van egy katona a regényemben, egy veterán, aki meg az afgán háború, tehát az afgán és amerikai harcokba írja le a sztorit. Ugye nem tudom, hogy te beszéltél olyan emberekkel mondjuk, akik valóban ott átélték ezt, vagy csak videón néztél ilyesmit? Nem, csak videón nem. Nekem nem volt olyan ismerősöm, aki valóban harcolt oda, tehát még ilyen kárpátaljai magyar ismerősöm sem volt. Kárpátaljai lányokat ismerek, ők nyilván meséltek, hogy fiú ismerőseiket vitték el, de ilyen konkrét, akik átélt volna ilyen harcokat nem beszéltem élőbe, de tényleg az interneten eszméletlen sok interjú van, úgyhogy tényleg nagyon-nagyon-nagyon sok. Nézzétek, azt írja az Andrew, hogy csak hajnalban reggel írok, és a megfelelő háttérzaj. Na, ezt még kipróbálnám. Ha egy zsúfolt piacon játszódik a jelenet, akkor YouTube-on keresek hozzá ambience-t. Jól mondtam? Én szerintem igen. Lehet, hogy nem jól mondtam. Lehet ambience, nem tudom. Jól, de szerintem jól mondtad. De tök jó Hát amúgy. ez is érdekes, Ezt igen. ki kéne próbálni. Hát igen. Nekem a hajnal az egy kicsit necces lenne, mondjuk. Én amúgy éjjel szeretek, én is éjjel szeretek így írni. Mert akkor nem tudom, olyan, tényleg az ember olyan nagyon nagy csöndbe tud lenni. De ugye Niki, te megmondtad, hogy te meg ilyen zajba szerezted. Napközben is simán írok, ja, hogyha úgy van, én napközben is gyerekek itt kint játszanak, addig nálam van a laptop, aztán addig pötyögök. Úgyhogy azzal nekem nincs gondom. Mondjuk már korábban tudtam írni este is, mikor ugye lefektettem a gyerekeket, mert akkor még korábban aludtak, ugye akkor már ilyen
7 óra, 8 óra körül ugye ők lefeküdtek, és akkor utána tudtam írni. Viszont most már olyan későn fekszenek le, már ilyen 9, meg mit tudom, 10 óra. És hát ugye Zsomi tudja, hogy az öregek ugye korán mennek aludni, úgyhogy mi már így elvonultunk az írótáborba, és ilyen 10 óra körül azt mi lefeküdtünk, amíg ők hajnali 2-ig beszélgettek. A reggel föl sem tudtunk volna szerintem kelni. Úgyhogy hát én már nem bírok éjszaka írni így, mert ez meghalnék, így dolgozom is kell. Kaptam egy kérdés, hogy beszéltem-e valakivel, de nem. Tehát, hogy élő emberrel nem beszéltem, aki valóban részt vett ilyen harcokban. Na hát nekem meg például így ez volt, 2 rossz volt, hogy van egy ismerősöm, aki itt Magyarországon az egyik börtönben ilyen felügyelő, és ugye egyrészt én nagyon sok mindent kérdeztem tőle, de Amerikában ott nem ugyanaz a rendszer, mint itthon van. Abszolút. Ez is ilyen kicsit durva volt, hogy például én átküldtem neki fejezeteket, és akkor mondta, hogy nem, hogy ez nem így van, és ez nem úgy van, és akkor utána néztem még 6-szor, és de úgy van, szóval nem tudtam. Ez volt az egyik, amitől így kicsit tartottam, meg a másik az, hogy ez a veterános sztori, hogy azért mesélgettek itt nekem elég komoly szinten, meg ismertem is egy NATO-s 2 is, aki ilyen katona, és őket kértem meg a lektolálásra, és akkor volt, hogy megkértek, hogy ezeket húzzam ki, mert ebből bajuk is lehet, hogy így ismerősök vagyunk, hogy ez nehogy kiderüljön. Egyébként ez a büntetés végrehajtási felügyelő is mondta, hogy amúgy ezzel így vigyázzak, mert hogyha felfedezhető, akkor nekünk bajuk lehet ebből. Na, bocsi közben, írja az Andrew. Erdő, lovas jelenet, 1 millió ilyen HT-zaj van fent a YouTube-on, még macska dorombolás is, sőt borbélyműhely is. Nagyon komoly. Az igen, Mikát, jól, köszönjük ezeket. Lehet meríteni akkor, hogy milyen zajból, vagy zaj mellett írjunk. Az jó. Úgy benne most az merült fel, így rájövök, hogy beszéltek, hogy reggel vagy este, vagy mikor jó írni. Én igazából úgy szoktam, hogy én egy fejezetet általában meg szoktam írni egy ültőhelyembe. Tehát én úgy szoktam, hogy így vagy kora délelőtt, vagy késő, pontosabban késő délelőtt, vagy kora délután szoktam így nekiesni, és estig addig írom általában, amíg be nem fejezem. Hát nem tudom, mondjuk én nem mindig tudok, főleg a vonaton vagyok, 1,5 óra rájöttem, hogy azért ez nem olyan sok idő, amíg mondjuk ott fölülök, meg leszállok. Főleg, ha ki is húzom mondjuk egy oldalt, megírom, utána kihúztam, akkor sokat írtam, igen, valóban. Mondjuk én inkább nem is azt hiszem, hogy végigvigyem, hanem hogy mindig, tehát én próbálok minden nap írni valamennyit. És hogyha most az egy fejezet, akkor fejezet, ha több, akkor több, ha csak egy sor, akkor egy sor, de hogy minden nap írjak legalább valamennyit. Az is mondjuk, ez is lehet egy ilyen írói hóbot, nem tudom. De... És még akkor egyet hadd kérdezzek tőletek, hogy ez lehet, hogy ez hóbort, hogy ti például, amikor írtok, akkor gondolkodtok azon, hogy hogyan legyen a felépítés, szóval inkább ilyen érzelmi szintre viszitek az írás, vagy egy kicsit talán ilyen feladatosabbra. Na most ezt lehet hülyén mondom, de talán értitek, hogy mit akarok kihozni. Ezt a feladatos, ez kicsit fejtsd ki. Tehát, hogy például én tudom azt, hogy oké, akkor elindítom a fejezetet, akkor kell lenni a legelső mondatnak valami erősebbnek, vagy valamilyen, ami úgy tovább fog vinni, és akkor, hogy ne laposodjon el, vagy ha el is laposodik, akkor megint jöjjön valami akció, és akkor mondjuk a vége is megint az utolsó mondat legyen olyan, ami átvisz a következő fejezetre, hogy ez így van bennetek, vagy csak úgy írjátok, azt jó van, majd vége lesz valahogy. Úgyhogy van ez nálatok? Hát én azt érzékelem magamon, nem tudom, válasz lesz a kérdésre, hogy én minél kevésbé tervezem el, tehát hogy minél inkább kevésbé írom hozzá meg a vázlatot, de amikor leülök, hogy na, akkor induljon a sztori, annál jobban szokott sikerülni. Tehát nem tudom, nekem nagyon sokszor zsigerből jön szerintem, ahogy így szerintem mindig, hogyha most kicsit dicsérhetem magamat, kicsit beképzelt lesz, de nem baj, hogy szerintem, amit nagyon jól csináltam a könyvemben, hogy nagyon jól ütemeztem az akciójelenetet, nagyon jól ütemeztem az érzelmes jeleneteket,
úgyhogy maga a ritmus az nagyon jó megvolt. Úgyhogy nem tudom, én direkt nem is szeretem eltervezni, mert az a jó a zsigerből jön. Uh-huh. De egyébként kellett vázlatot írni nekünk, a mentorunknak is el kellett küldeni. Igen, a vázlatodat Kell azt kezdeni. értem, hogyha már adott egy fejezet, azt a fejezetet nyilván, vagy nem tudom, hogy ti mennyire dolgoztátok ki, hanem én azokat a fejezeteket nagyon, tehát én csak pár mondatot írtam egy fejezetről, tehát azokat nagyon nem dolgoztam ki, és amikor megírtam, nagyon, tehát hogy nagyon vékonyak voltak azok a vázak, de természetesen nekem is, tehát én is írtam vázlatot. Igen, ilyen 2-3 mondatot nem kellett többet, de elég egy mondattal is szerintem elég volt oda bevigyezteni. Na hát én ezeket szoktam úgy átrugni, mint az állat. Úgyhogy, ja, szoktam. Ötletelésnek jó, abszolút szerintem, meg ha esetleg, még amire nagyon jó szerintem, hogyha nincsen ihleted éppen, akkor arra viszont jó, mert akkor átolvasod ezt a vázatot, és akkor ott látod, hú, ezt ide írtam, ekkor, meg akkor, és akkor, hogy ezt így akkor bele lehetne rakni, és akkor hát ha ad neked ehhez ötletet, úgyhogy szerintem ahhoz szuper. Na hát én most ennél a másodiknál voltam úgy, hogy én ezt annyira átírtam, hogy ezt majd új cselekményváltatot kell írnom, mert már úgy körülbelül ott tartok, hogy semmi sem úgy működik, ahogy benne volt, mert rájöttem, hogy mert ez egy krimi lesz, azért egy-két embert ki kéne belőle iktatni, mert ez így karcsúcska lesz. Úgyhogy elkezdtem kaszabolni így rendesen mindenkit. És ugye ez miatt át kellett egy csomó jelenetet írni, mert akkor rájöttem, hogy hú, ez keveset van benne, akkor viszont az elején egy kicsit többet kéne oda tennie magát, hogy egyáltalán az olvasók megismerjék, vagy legyen idejük egy kicsit legalább valamit megtudni róla. Mondom, azért ez így, ja, érdekes tud lenni. Tehát jó, ha van vázlat, de hát nem feltétlenül. Napközben rengeteget agyalok a fejezeten. Egyébként én nem tudom, ti hogy vettek vele, de például én is, hogyha megállok, akkor én is így agyalok rajta, hogy most mit kellene ahhoz behoznom, hogy tényleg vagy hogyan áll föl a fejezet, vagy nem tudom, nekem van ilyen mindig egy fejezetni az, hogy A-ból B-be el kell, hogy jussak. És akkor arra ki kéne találni több variációt, hogy mi abból a legjobb, de lehet, hogy más nem így csinál, csak én vagyok ilyen elmebeteg, de Én most a Andrewra reagálva az előbbi mondatomat kiegészíteném, hogy pont az, hogy én csak akkor szeretek a történetemmel foglalkozni, hogyha ténylegesen írom. Tehát, hogy én nem szoktam agyalni, amikor nem... Tehát, hogy jönnek így ihletek, de hogy szándékosan nem gondolkozom a történeten, hanem csak akkor eresztek ki mindent, amikor ténylegesen ott vagyok a laptop előtt. Na hát én pont az ellenkezője vagyok. Én egész nap pörgetem, azon hogyha agyal. kell, akkor egész nap a sztorit pörgetem. Még azzal is álmodik, fogadok az Nem, angol. álmodni nem szoktam. Nem. Érdekes, álmodni nem szoktam velük. Nem, soha. Nem álmodok a könyvem elé, meg a szereplőimmel. Én már Még álmodtam egyáltalán velük. sem. Én már álmodtam velük, amikor nagyba írtam, nagyjából a könyv közepén voltam akkor, hogy így megyek a csapattal együtt. Többször volt, hogy álmodtam ilyet. Attól de durva. Na, a Miért? RB ír nekünk, Én hogy azt akartam. mondhatom én? Vagy mondod te? Bocsika. Mondjad. Amúgy tudom, hogy a szerkesztőmet kell majd megkérdeznem, de hát ha jártatok már így, hogy kevésnek érzitek a fejezeteket, és pluszolhattok bele. Hát ti már voltatok így? De lehet, hát most a cselekményvázat az nem egy kőbevésett valami, az csak egy iránymutató dolog. Hogy körülbelül tudjad, hogy mit szeretnél a regényeddel elérni. Könnyebb haladni vele, meg ott van előtted egy kis mankó, úgymond. De hát azt te úgy írod át, hogy szeretnél, vagy most mondom, én ezt úgy be... De tényleg ezt majd... nem tudom, ezt annyira... De most nem tudom sajnos elmondani, köszi Zajcsit. Annyira nem tudom elmondani, ezt ugye nem lehet. Még nem tudok erről beszélni, de tényleg hihetetlen, hogy kezdődött a sztori, és most, hogy merre fele tartunk, meg mi lett belőle. Hogy ez véletlen nagy a különbség.
De és a két szerintem ő vázlat amúgy között itt is. nem is erre gondol, nem a vázlatra gondol, hanem az, hogy ha mondjuk megírsz egy fejezetet, és mit tudom, az előző volt, nem tudom, 8 oldal, ez meg csak 2 oldal, most mondok valamit, hogy akkor így hozzá írhatsz, mert te úgy érzed. Szerintem amúgy, ha már a fejezet le van szerkesztve fullra, akkor hát nem tudom. Akkor újra kell Ja, hogy úgy kifizetni, nem? érted. Na, nem tudom, hogy most úgy tud-e írni bele újat, hát ilyen még nem volt, nem tudom. Ha nekem Hogy ugye, a végén, a könyv végén, ha átnézed, és akkor a fejezetet rövidnek érzed? Vagy most az a én sem értem teljesen mert azért nekem is vannak rövid fejezetek. Főleg most, hogy ha most fejezeteknek nevezzük ugye egy-egy ilyen szemszöget. Mert nekem 3 szemszög van a könyvbe, ennél a könyvnél, és akkor ugye nyilván, mivel E per 1-ben íródik, csak azt a szemszöget tudom leírni, amit a csávókám vagy a csajszi lát, és ez valamikor egy kicsit kisebb dolog, úgyhogy nekem ezek valamikor ilyen rövidebbek. Most például ezért küldtem el az MSV-nek pont egy héttel ezelőtt, 6-tól 9. fejezetig. azt Mert abban írja, nem hogy a tudom hány vázlatot, szemszög volt. amit 2-3 mondatba kell megírni. Figyelj, egyébként a vázlat szerintem az mindenki. Én nem hiszem el, hogy valaki ír egy vázlatot, és végig feszesen ahhoz tartja magát. Nem tartod magad feszesen hozzá szerintem. Azért mondom, hogy azt nem. Meg az csak egy ilyen mankónak, egy segédeszköznek van szerintem nálad, és azért is kell megírni. Én nagyon távoli útjelzőként tűzök ki, és közte kalandozok, néha engem is meglep, mi lesz belőle. Hát ez így van, mert nem tudod, hogy mi jön ki, mert lehet, hogy éppen a karaktered másmerre viszi a cselekményt, tehát ezt nem is lehet így szerintem beskatujázni. Szia, Szabi! Szia, Szabi! Ja. Ja, úgyhogy ezeket nem lehet így szabadon, meg hát az alkotás erről szól, hogy szabadon alkossál. Ez a lényege. Ezért nem szeretem a sablonos dolgokat. Ugye sok kiadónál, hát majd erről is lesz témánk, úgyhogy ezt azért nem akarom annyira most feszegetni, de hát ugye egy sablonra szerkesztik rá a te művedet, hogy eladható legyen, ugye, amire van kereslet. De ez majd egy másik témánk lesz, úgyhogy abból most nem akarok. Lehet, hogy a én regényemet azért nem veszik, mert nincsen rá keresztet. Nem hiszem. Szerintem, de a te könyveled is egy csomó Hogy elféle. veszik, amúgy ez hülyeség volt, hogy nem veszik, csak most megállt egy kicsit, mert azért, na mindegy, de biztos, Nem, hogy... szerintem ez az első könyves íróknál mindenhogy ott van. Annyi, hogy neked ugye az ismertségi köröd, akiből tudod meg, tehát az, hogy nyilván akinek, tehát szerintem ez függna ismerettségi körtől is, kinek mennyi, köszi az ajándékot, kinek mennyi ismerőse van, hogy mint, és szerintem ez nagyon fontos, mert első körben egy első könyves szerzőtől szerintem ott fognak vásárolni az ismerőseid. Nem mindenki, mert akire számítasz, az pont nem fog, akire meg nem számítasz, az meg fog, mert nálam például pont így volt. Úgyhogy első körben szerintem ők, és hogyha ezek elfogynak, utána már nehezebb azért tényleg külsős embereket találni, de nekem is lassacskán azért megy, mert itt is ugye az élőzésekből jött azért most 3 olyan vásárlás is, amire nem számítottam, és nagyon szépen köszönöm nekik innen is a bizalmat, és nagyon remélem, hogy tetszeni fog nekik a történet. Úgyhogy, ja. Mindenre van kereslet, csak meg kell találni, ki kell alakítani a piacot. Egyébként igen, igazad van, és szerintem ez a marketing stratégia szerintem, amúgy nem, mert szerintem, hogyha egy olyan kiadóval adsz ki, mint mondjuk egy álomgyár, aki be fogja tolni a regényedet a nem tudom milyen Lidlibe, meg Aldiba, azért szerintem az egy kicsit más, nem? Most azért az író nem fogja a kutya se elvinni, hogyha nem reklámozza. Betolhatja, hát 100-ával vannak könyvek, nem mindegyik fogy. Igen, azt értem, de ő nekik egyébként van, hogy ugye egy olyan közös raktáruk, ahol mondjuk így meg tudnak rendelni többet. Ugye nálunk mondjuk mindenki saját maga árulja, tehát hogy saját maga kvázi igen, mert ott megrendeli az 1000 példányt, vagy mi tudja, mely hány 1000 példányt, meg ugye ott azért ők azért az ilyen álomgyár meg ilyenek, ugye hát ott azért kezdőírókkal például nem nagyon vesznek, legalábbis én korábban azért úgy tapasztaltam, meg úgy hallottam, hogy oda azért nagyon nehéz bekerülni. Tehát ott megvannak ugye a befuttatott írók,
és oda már neked azért elég nehéz bekerülni. Pont ez miatt nyilván, mert hát nem fog szobálni olyan, akinek a kutya nem fogja vinni a könyvét. Mert ugye kezdő és nincsen neve a szakmában. Én például szeretném igazi történeteket, csak eddig nem is került szemem elé, csak ugye Lili. Milyen történeteket, bocsánat? Ez igaz történeteket. Igaz történeteket. Igen. Lili. De oké. Lili által találtam rátok, igen. Aha. És ezt nekem címezte, és ezt amúgy tök jó hallani. Értem. Igen, azért mondom, hogy szerintem azért apránként ez is nagy türelem kell, hiszen azért most már annyira telített a piac, hogy nehéz kitűnni a zajból. Hát nehéz, és különben azt néztem, hogy én nem tudom, de annyi sok könyvet adnak ki, amely ilyen összehányt valami, és hogy én meg is értem, hogy valaki írja, hogy amúgy ő nem szeret magyar írókat olvasni, de lehet, hogy eddig csak tényleg olyat talált, aminek a borítója nagyon volt, és amikor meg elkezdte olvasni, akkor meg így 5 oldalnál abba hagyta. Aztán lehet, hogy ezért nem is adnak a magyar íróknak akkora... Tartanak a magyar íróktól, igen, pont azért, mert nagyon sirány a minőség, de erről ezt már kiveséztük szerintem a korábbi adásokban, ez már azért többször elhangzott, hogy mennyire, ugye főleg az írástechnika, ami borzalmas, ugye itt a csoportba sokszor át is küldte, talán azt hiszem Nóri volt, meg a Martina volt, aki küldött át, hogy milyen könyvek vannak, és hogy milyen nyelvezettel, tehát milyen írástechnikával íródtak, tehát az írástechnikát az életében nem látott, és erről is beszéltünk, hogy ugye már nem is tudnak ők sem olvasni ilyen könyveket korábban, hogy már ugye a Nórinak is van például olyan könyve a polcán, ami ott van, mert nem meri levenni, mert nem akarja, hogy ugye annyira tudja, hogy izgi a sztori, meg mit tudom én, de nem akarja, hogy az írástechnika miatt elmenjen a kedve. Úgyhogy ilyenek vannak, jó pár, de azért most nem is tudom, valaki megosztotta, talán azt hiszem az MS-e osztotta meg, hogy most már kezdenek ébredezni az olvasók is. Azt hiszem megosztott egy posztot, azt nem tudom, hogy olvastátok-e. Hogy ugye ott 2 beszélgetést osztott meg. Igen, hogy valaki valamilyen könyvről írt, hogy... Igen, valamilyen könyvről írt, és akkor ott mondták, hogy ugye most reagált, hogy ezért nem valami igényesen lett megírva. Igen, és hogy már kezdik kapizsgálni talán az olvasók is, és kezdenek... Az a kérdés, hogy de amúgy egy mezei olvasó honnan tudja, mi a jó szerkesztés? Azt nem tudja, hogy mi a jó szerkesztés szerintem. Ezen nem gondolkodik, hanem az, hogy mondjuk tőmondatokból áll az egész könyv, és akkor már tök nehéz olvasni, hogy Anna felállt a székről, pont. Anna vagy fogta a poharat, azt föltette a polcra, pont. Tehát, hogy most ezt gondold, hogy egy oldalon keresztül. Olvasni. Igen, hogy ne akadjon meg. És ezt ő is érzi. Mert nekünk pont ez a visszajelzés. Szerintem minden írómentoros tudja ezt mondani a magáéról. Pont ezek a visszajelzések akármelyik könyvével kapcsolatban, nagyon jó volt olvasni, gördülékenyen tudta olvasni, és szerintem mindenki kapott már tőlünk ilyen hozzászólást, én biztos vagyok benne. Vagy ilyen kritikát. Köszi, Szabi! Nagyon kedves vagy, én is vagy, küldök neked. Kösz. Igen, azt nézem, hogy van-e itt még kérdés. Az olvasott könyvekből kezdtem el írni. Igen, hát mi is. Az a baj, hogy mi is, és ezért nem ismertük az írástechnikát. Úgyhogy igen, mi is onnan kezdtünk el írni. Egyébként a Stephen Kingnek van egy regénye az írásról, ez a címe, és ott ilyen technikai dolgokat is elmond, és akkor mondja, hogy ha ő nem ír, akkor olvas, de olyan szinten, hogy még az étterembe a családjával elmegy, akkor is ott van nála a könyv. Tehát, hogy tényleg abból, tehát a szókincsed is nagyon sokat bővül ám azzal, hogy olvasol. Meg ugye ezek a szófordulatok, szinonimák, ezeket mind onnan fogod venni, meg azt érzed, hogy na most egy könyv jó volt, hogy becsuktam, és azt mondtam, hogy hát ez tényleg olyan, hogy
van olyan regényem, amit elolvastam, minden 2 évente egyszer, mert annyira jó volt a sztori, hogy mindig tud valami olyat mutatni, és akkor az ember már úgy van vele, hogy na hát, ilyet én is szeretnék írni, de amikor mondjuk becsuksz egy könyvet, és azt mondod, hát ez olyan szar volt, hogy ilyet én is tudnák írni, vagy ennél még jobbat is, hát akkor azt érzi szerintem az olvasó. Igaz? Vagy hülyeséget beszélek? Igen. Nem, ezt érzi, igen. Tehát azt érzi, hogy ha nem is tudja megmagyarázni, hogy miért tetszett neki, de hogy folyékonyan tudta olvasni, hogy nem akadt meg minden mondatnál, meg minden pontnál, még ha ezt nem is tudja megfogalmazni, de mégis érzi. És nekem is volt például egy olyan visszajelzés, mert megvásárolta a Móni is az én könyvemet, ugye ő is az egyik írótársam, és átadta az anyukájának, és hát ő tényleg olyanokat írt, hogy mondta, hogy hát, hogy nem is első könyves írónak tűnök, meg hogyha nem is mondta volna neki ugye a Móni, hogy én első könyvem ez, akkor ő azt gondoltam volna, hogy ez nem tudom hányadik könyv, mert hogy sokkal jobban írok, mint a nem tudom milyen ismert írók 48. regénye le van írva, úgyhogy tényleg ilyeneket írnak, és én is csak így fogom a fejemet, hogy hogy úristen, de tényleg tök ismeretlen, nem beszéltem vele 2 mondatot, hogy a büdös életben nem láttam, és ilyen emberektől jönnek vissza tényleg ilyen visszajelzések, tehát ez szerintem mindenkinek egy útmutató, meg egy ilyen dolog, hogy ahhoz, hogy jól csinálta, amit csinált, meg jól írta. És miből dől el, hogy milyen az általános ízlés igény? Zsombi, most válaszoljál te is, mert mit csacsogunk itt. Mondjad, igen, a lányok elnyomnak. Hát igen, story of my life. Jó. És ezt a kérdést kétféleképpen is tudnám értelmezni, hogy mi mit gondolunk, mi most kezdőírók, hogy mi az általános ízlésigény, vagy hogy ténylegesen mi az ízlésigény. Hát nem tudom, én azért van egy ilyen, már ez most elég okoskodásnak fog tűnni, szerintem azért van egy ilyen kollektív tudat, amihez azt gondolom, hogy azért így lehet csatlakozni, vagy így nagyjából érezzük most egy nagyon szélsőséges példát, hogy mondjuk például a politikát, hogy nyilván most nagyon nagy változások voltak, de hogy így egyikünk kezébe sincsen mindenféle kutatás, vagy esetleg itt a zsebünkbe valami szurvió felmérés, de azért lehet érezni, hogy mit szeretnek az emberek, hogy mihez kapcsolódnak, hogy mi az, amit szeretni fognak. Persze sokszor ez a belső intuíció, belső megérzésünk, és akkor ez félre tud vinni. Igen. De összességében csak azért, hogy ne válaszoljam meg a kérdést, szerintem nem tudhatjuk. Mindannyian próbáljunk azzal írni, amilyen a mi stílusunk, mert csak azzal tudunk, és azzal leszünk hitelesek. Például én most így a másik könyvemet kezdtem el, én most kezdem a saját stílusomat felismerni, az elsőnél egyáltalán nem ismertem fel. Én például nagyon nagy hangsúlyt fektetek rá, hogy ilyen nagyon pszichológiaivá teszem az egészet, és nagyon nagy hangsúlyt fektetek arra, hogy bemutassam, hogy a szereplők bizonyos jelenteket mennyire éreznek át. Én úgy gondolom, hogy erre szerintem van igény, majd az idő eldönti, hogy mire lesz igény. Hát szerintem amúgy meg ez több dolog is behatárolja, hogy milyen az ízlés, meg az igény. Szerintem egyrészt az, hogy ki hány éves. Mert azért mondjuk egy 15 éves nem biztos, hogy azt szereti, mint mondjuk egy 40 éves. Tehát, hogy szerintem ezt a kor meghatározza. Szerintem most már az ajánlások, mint mondjuk a BookTok, ezek a felhypolt regények, ezek biztos vagyok benne, hogy nagyon meghatározzák a dolgokat. Tehát, de egyébként ezekkel is azért vigyázni kell, mert most például ott van ez egy regény, mindegy, hogy melyik, a BookTokon felhypolták, és akkor jött a nem tudom mennyi pozitív, és aztán a végén valaki lerántotta a leplet, hogy hát azért tök jó, hogy megvetettétek velem, de kvázi, hogy ez annyira rossz, hogy ezt nem lehet végig olvasni. Tehát, hogy azért ilyen is van. Úgyhogy szerintem az igényt rá, hogy mondjuk miből mennyi fogy, az biztos, hogy az is befolyásolja, hogy mit mennyire hajtanak. Főleg ezeknél a fantaziknál, amik most nagyon mennek, ugye?
Én azt mondom, hogy kérdés az, hogy kellene nekünk azt figyelembe, hogy mire van igény. Mert én például egyáltalán nem nézem azt, hogy most erre igény van, vagy sem. Belőlem ez a történet kívánkozik ki, ezt akarom leírni, és nem azért írom le, mert igény van rá, hanem mert most ez az állapotban vagyok, és ez jön ki belőlem. Most az, hogy ebből ez most éppen egy olyan sztori, ami úgymond ilyen divatos, felkapott, vagy olyan sztori, ami éppen nem, az már szerintem az már mellékes. Mármint legalábbis egy igazi író, vagy aki úgy ír, hogy tényleg szívből, lélekből, ezt nem biztos, hogy ezt így figyelembe veszi. Ja, hát mi felőlünk ez Lehet, van. rosszul Igen. Gondolom. Igen, a írói felől én is ezt gondolom. És én se tudnánk most úgy írni, hogy na most fantasy kell, és akkor én mondjuk rohadtul egy nem fantasy író vagyok, hogy akkor most megírom azért is, mert Nem is most az tudnék megy. olyat írni. Nem Vagy tudnék egy olyat dark írni. romance-ot. Úristen, hát én pont, hogy nem az vagyok, aki egy dark romance-ot meg benne írni egyáltalán. Azt írja az Andrew, hogy én kezdőként úgy döntöttem, hogy a print helyett, tehát a nyomtatás helyett e-bookot és hangos könyvet csináltattam, és így be tudtam jutni a nagy terjesztőkhöz. Én se követem a trendeket, a saját történetem akarom elmondani, mert imádom. Egyébként az nagyon nagy dolog, ez az e-book és hangos könyv. Én is nagyon szerettem volna, de egyébként az MSN lebeszélt róla. Képzétek el, ti nem akartatok ilyet? Nem gondolkodtam még. Hát amúgy igazából így én se, tehát hogy bennem így az volt, hogy első könyv legyen kinyomtatva. Igen, amúgy Emese többször mondta, hogy nem annyira megérős dolog. Így, de én nem egyelőre nem gondolkodtam benne. Én nagyon szerettem volna egyébként, meg pont ugye azért én énekeltem is, azt általában hallgatják, és akkor gondoltam, hogy talán itt többen meghallgatnák, amit írok is. De aztán mondta az Emese, hogy ez azért nem jó, mert ezt lemásolhatják, és egyébként neki is ugye mik történtek a regényével, de erről meg majd a Niki fog beszélni a következő live-okban, hogy láttam, hogy Lesz milyen. majd témánk, igen, milyen oldalak? Írtán akartam. Torrent. Oldalak, majd igen lesz. De oda majd szeretném Emesét is beinvitálni, mert ő erről szerintem azért több mindent fog tudni nekünk mondani, mint mi, mert megmondom őszintén, én nem vagyok ebbe a torrentes részbe így itthon. Azért jobb most már az e-book, mert a DRM rendszerek miatt nem lehet már letölteni. A hangos könyvpiac minden második évben megduplázódik. Lásd Voice. Igen, most a Igen. Voice egyelőre megy. Persze, senki nem mondta szerintem, hogy ezzel probléma. És akkor Mindenkinek lehet tőled az- kérdezni, hogy ezt a hangos könyvet, ezt így kvázi mennyire csinálják, mondjuk egy ilyen 300 oldal segére, csak úgy kérdésbe, ha megszabadít kérdeznem. Majd meglátjuk. Ja, nem tudom, hogy mennyire, mert ugye meg kell fizetni azt is, aki felolvassa. Nyilván Igen. annak is van egy költsége. Mondjuk Andrewnak nagyon jó felolvasója van, imádom a hangját, mert hát most már rájöttem, hogy ki az, ugye, meg ő is írta, mert egyszer nem tudtam eldönteni. Ő neki a Jack Sparrow, ugye, akit alakítja, most melyik színész az, annak a magyar hangja. Meg hát ő adja Tom Hardynak is a magyar hangját, hát ugye úgyhogy brutál hallgatni, nagyon jó hangja van a Palinak, úgyhogy nagyon kellemes ezt hallgatni így. Én szerintem kell hozzá egy olyan orgánum is, ami ezt úgy felolvassa, nyilván ez a Voice is olyanokat használ, amit szívesen hallgat az ember, mert azért nem mindenkinek van ilyen hangja. Hát Nem ezek mindenki ilyen jól szinkron használ. színészek, nem? Hogy azok Általában jók a ők szokták, felolvasni. igen. Nyilván azért, mert kell, hogy legyen egy hang hozzá. Jó. Na meglátjuk, hogy megírja, de ha nem, akkor majd megbeszélni, nem tudom, majd esetleg megírja neked privátba. Ja, vagy privátba, akkor bocsi. leírja neked. Mert aztán lassan szerintem elköszönünk ám, mert nekem is vége a napnak, holnap már kezdődik a dolgos hétköznap, úgyhogy lassan el kell búcsúznunk, de jövünk majd még izgi témával jövő héten. Jövő héten most így megmondom, hogy nincs előttem, hogy mi a téma.
úgyhogy lehet, hogy ezt most így nem fogom tudni nektek beharangozni, de majd úgyis csináljuk a plakátot, és akkor majd megosztjuk mindenhol is, miről fogunk beszélni, mert most így megmondom őszintén, most elfelejtettem, hogy mi lesz. Oké, és hát köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Hát mi is köszönjük. Jó volt veletek lenni. És köszi mindenkinek, aki hozzászólt, meg aki hallgatott minket. Úgyhogy nem ilyen szuper beszélgetés volt most is, mindig, úgyhogy majd legközelebb vasárnap jelentkezzünk, jövünk újra. Addig is mindenkinek szép hetet. Kívánom. Így van. Sziasztok, és nyugodalmas, jó pihenés, jó éjszakát mindenkinek. Sziasztok! Sziasztok! Köszi, sziasztok!